Kicsit olyan ez, mint a kínai konyha, amiben minden íz benne van. Az elmúlt 20 év ez kicsit volt csípős, kicsit volt keserű, kicsit volt édes, kicsit volt savanyú, de minden íz egyszerre volt benne. 80-as években Magyarország tele volt lelkesedéssel, mindenki nagyon pozitív volt. Mi voltunk az régió éllovasai, és Magyarország volt a legvidámabb barak. Ez a lelkesedés meg is maradt a 90-es években, amikor Magyarország azt gondolta, hogy egyszerűen elfoglaljuk azt a helyünket az Európai Unióban, ami mindig is járt nekünk, mi mindig is ide tartoztunk. Amikor eljött a csatlakozás pillanata 2004 májusában, akkor ez a kiúzánodás pillanata is volt. Mindenki rájött arra szép lassan, hogy az Európai Unióban is vannak hétfő reggelek, meg kell dolgozni azért a gazdasági fellendülésért, azért a szabad mozgásért, azért a határmentességért, amit ma már mindenki sajátjának tart, és hozzászoktunk a mindennapokban. És hogy micsoda lehetőségek vannak, nem csak nekünk, hanem a jövő generációinak is, arra akkor jöttem rá, amikor a legidősebb lányomnak egyetemre kellett választania, és választhatott szabadon Franciaország, Németország és minden más EU-s tagállam között. Ez a lehetőség fogja megadni a következő 20 évre a pozitív felhangot. Köszönöm szépen!